Drága barátom, születésnapod alkalmából nagyon sok boldogságot és jó egészséget kívánunk. Egy jeles alkalomból Vörös Sándor egy versével köszöntelek téged, kérlek a tartalmát ne vedd célzásnak. Tájkép. Ködbe hanyatlott régi vidék, könnyez a felhő, szürke az ég. Alszik a ködben a csonka határ, délen a tájról a nyári madár. Messzire néznek a szürke hegyek, állnak az égen a hóseregek. Ködbe takartan alszik a táj, alszik az őszben, tél fele jár. Házak a tájban gondtalanul, ködteli földre az ősz szava hull. Barna a tájék, sárga a fa, nyikkan a csendben a tél fogata. Csörren a csermely, dermed a tó, halkan a tájra hullik a hó. Elmegy a sárga, jöjj a fehér, hóba takarva nyargal a szél. Cukros a házak rőt fedele, halva vonaglik az ősz ereje. Nyargal a tájon a hóval a szél. Elmegy az ősz, és itten a tél. Halkan a tájék, télbe borul, mindig a régi, mindig az új.